2009 győztese. 39-es rajtszámmal Szabó Norbert és Ignász Dániel Pétert köszöntöm mellettem. Gondolom idén újból nyerni szeretnétek, de ez vajon sikerülni fog? Hogy tervezitek? Én úgy gondolom, hogy mindent megtettünk ennek érdekében. Köszönhet ezért a szerviz csapatoknak és a barátoknak, hiszen én nem tudtam aktívan részt venni a felkészülésben. Kizárólag neki köszönhető, hogy itt tudunk lenni. Nem titkolt célunk az, hogy a dobogon végezzünk ezen a versenyen, és a évvégén szeretnénk megvédeni a bajnoki címünket. És akkor a murvás szakaszokhoz, versenyekhez mit szóltok? Szeretnétek-e részt venni? Mindenképpen szeretnénk, örülünk ennek, hiszen változatosabbak lesznek így a körülmények, és mivel egy újabb kihívás, ezért szeretnénk teljesíteni. Áttérnénk a H2-es kategóriába, az első autó 30